Gondolkodom, mi pénzt összeszedtem én? Na most már üzenhetel. Na, most már üzenhetel a Ricsinek. Mindjárt menjünk. Eltörődj vele, majd menjünk. Olyan a csávon, majd megbaszol. Szia, hogy hívják? Ricsike. Szia, Ricsike. Én Bakasz Feri. A bátyát tartta a telefon. Azt mondta, üzenjek neked, mert nehéz. Vigyázz magadra. Legyen sok nő. Basszál, eleget. Nem mond az asszonynak. Vedd le a bugyidat a faszomra, húzom a kotton gulyomat. Ez legyen a jelszó. Én Bakasz Feri. Aki az a szádba veri. Hát azt nem mondom, már nem ismerlek. Nem mondom, hogy a szádba veri, mert lehet, hogy kedvez, de nem mondom. De szerintem majd gyere le Zomborra, megnézel a bátyádról. Legyél jó, homokos ne legyél, meg köcsög. Mert ha valaki köcsög, meg homokos, az nem jó. Vigyázz magadra. Feltesz az internetre a bátyád, máma. Ferike, van egy köcsög izéje. Főnöke, annak kell üzenni. Az dolgoztatja őket agyba, főbe. Embrának hívják. Hogy hívják? Embra. Megmondom, te Embra, nem vagy MBM, szopka faszomból a gecit. Én üzenek neked, Kobra. Én a felmegyek, segbe baszlak. Az agyadon kicsötten a szar, te büdös köcsög. Én mondtam, azt Feri a hegyük a szádba teszi egyből. Adj neki, megbaszlak. Homlokot beütlek, a homlokot behorpad, te büdös köcsög. Hiába német vagy náci. Az. Engem a börtönbe se törtek meg, te köcsög. Hát buzerás vagy. Feri vagyok a hegybű közt, megmondtam. Gyere le, ismerkedjünk. Hogy hívják a bátyát? Ricsi. Nem ismerlek. Gyere le Zomborra. Szeretnék veled ismerkedni, ha benne vagy. Ígyunk egy jó. Beszélgessünk. Csajozzunk. Hozz egy kis kurvát. Nem tudom, hogy van egy feleséged, de hozzá. Mert nem látni ott a téged. Hozzá. Ha van feleséged, akkor dugba hozzá. Én meg hátulról melbe baszom, azt bedobom a kertbe. Viszont látás, viszont hallás. Sajnálom. Sajnos ez van. Itt a polsz egy kis ucsi, amit bekaphat bárki, bárhol, bármikor. Zombori vagyok. Címem 4. sír, temetőút. Kopogtatni nem szabad, csak csengetni. Egyelőre ennyi, üzenj vissza. Mindjárt elküldött testvérek. Még valamit mondjál már ennek az Embrának, hogy miért ilyen faszapó, hogy így dolgoztat itt az Embra vagy zebra, leszopja a faszomból a gecit. Mondjad neki, Feri mondta, beleélvezek a szájába annak a köcsögnek. Itt van ez a magyar gyerek, olyan, mint a testvérem. Ez úgy megbaszi, mint a rosszbaj. Zombori voltam, a hegylők a szájába teszi egyből. De a bisralma fejű nő is fog csámcsogni. Ez ön? Ha bekapja, 32-es kupak van. Hadd szopja. Az a lényeg, hogy tapadjon a bélyeg. Rohadjon ki a bele. Kobra voltam, MG vagy ki a faszom? Embra, majd leszopva a faszomat. Embra. Feri vagyok, Mezőzombor, Szerencsről. Non-stop, kocsmából. Szopjak a faszomból a gecit. Vigyázzon rá. És mondd meg a testvérnek, hogy vigyázzon Ricsi, magára. még azért köszönjél már el tőle, légy. Szia Ricsi, vigyázz magadra, Feri vagyok. Itt vagyok a bátyádról, elhozott az autójával. Mutasd meg, melyik autóval hoztalak, ott van. Köszönöm szépen. Mondd meg annak a csávónak, hogy nem tetszik a rendszer, akkor bekapja még egyszer. Ha leveszem a nadrágom, bekap a banánom. Köszönöm szépen, viszontlátás. Feri voltam, sziasztok! Na.